Szia! Ma vegán diótejet fogom megmutatni, hogy hogyan készítjük. Tulajdonképpen ez egy roppant egyszerű és gyors folyamat. Az egyik felébe összeturmixoljuk a tejet, és a másikba pedig le fogjuk szűrni, amiből felmarad egy kis szárazanyagtartalom, és gyakorlatilag készen is van a tejünk. De lássuk, mi kell hozzá. Hát az sem túl bonyolult. Kell hozzá dió, ha lehet dió, szóval kell hozzá dió, amit, hogyha nekem ugye volt áztatott, csiráztatott és aszalt dióm, de ha nincs ilyen előkészítve, akkor meg lehet azt tenni, hogy egy éjszakára beáztatjuk, tehát ha tudjuk már, hogy tejet szeretnénk csinálni, akkor beáztatjuk előre egy jó 12 órára, cserélgetjük rajta a vizet, tehát amikor valamit csinálunk, akkor szépen lecseréljük rajta a vizet, és amikor az utolsó és lecseréltük róla másnap reggel, vagy hát amikor letelt a 24 óra, akkor szépen már fel tudjuk használni. Ha ezt nem szeretnénk, én nagyon egyszerűen szeretem ezt vinni, praktikusan egyszerre meg szoktam csinálni egy nagyobb mennyiséget dióból, mogyoróból, mandulából, tökmagból, napraforgómagból, tényleg mindenből, amiből csak lehet, egyszerre rászánom a nagy munkát, és utána egy csomó ideig van, tehát én most csak elővettem, és beáztattam. Mennyit? Általában úgy kell a tejjel gondolkozni, hogy 10-szeres mennyiségű víz kell hozzá. Tehát itt most ez egy fél mérőpohárnyi, és gyakorlatilag 10-szeres mennyiségű vízzel, tehát tulajdonképpen 1 liter vizet nyugodtan hozzátehetünk. Ezt a vizet már fel fogom használni, ami beázik, mert én beáztattam most előre, hogy tudjam már rögtön készíteni, hogy lássátok, hogy lássad, de teljesen mindegy, ez a víz már felhasználható, hiszen már nagyon sokszor kiáztattam, utána kiaszaltam, hogy így lesz a tejünk tejállagú, diós és nagyon finom. Aztán később majd játszhatsz vele, hogyha egy picit többet szeretnél belerakni, még jobban jöjjön ki az íze, vagy egy picit sűrűbb legyen. Ez már tényleg részletkérdés. Én stevia-val fogom édesíteni, és icipici sót fogunk még beletenni. Szükségünk lesz, igazából ehhez a tejhez nem kell nagyon erős, egy sima háztartásban, ami otthon van, turmixkép teljesen egyszerű, pláne, hogyha beáztattuk előre a diót. Beleöntjük a kehelybe, beleöntöttem a kehelybe a diót, és még rá fogok tölteni 1 liter vizet, ugye be van mérőkézve, tehát 1 literig el fogom vinni. A vizet feltöltöm, és utána ezt megturmixolom, hogy ne legyen zajos, úgyhogy ezzel jövök majd mindjárt vissza az összeturmixolt dió, pici só, igen, ezt még ne felejtsem el, itt a só, és 1 csipes sót szépen beleteszek, picit többet, de az a lényeg, hogy ne legyen sós, tehát ugye 1 literhez ez teljesen jó. A só azért jó, mert kiemeli az édes ízt is, igazából mindenféle ízt, ezért szokták a nagymamák is beletenni a sütibe azt a pici csipetnyi sót. Úgyhogy ezt én most feltöltöm vízzel, megturmixolom, és jövök vissza, megmutatom a másik felét a tejnek, hogyan is lesz nekünk. Egyébként, ha így megturmixoltuk, utána már teljesen iható a tej, csak akkor még benne vannak a darabok. De például műzlire, vagy ha valaki meg szeretné utána főzni, mondjuk tejbegrist csinálni, és a növényi tejeket, a boltit ki szeretné váltani, és avval főz is, teljesen jó a rizstejhez, vagy ilyesmihez. Én most le fogom szűrni, és utána elmondom, hogy a szűrleménnyel miket lehet csinálni. Vagy legalábbis mindenképpen egy tippet mindenképpen mondok hozzá. Már is jövök vissza. Itt is vagyok. Elmondanám, hogy a turmixolást egészen pontosan úgy csináljuk, hogy amikor beleöntöttem azt a pici áztatót, tehát az utolsó
áztató vizet, azt ugye felhasználtuk, beleöntöttem, és azzal megturmixoltam. Tehát akkor az egy többi liter, nem többit, hanem a többi vizet az csak később öntöttem utána, ugyanis általában a sűrű dolgokat, hogy szeretnénk, hogy jól megturmixolja, akkor kell egy minimális nedvességtartalom, de ha sok, akkor már nem tudja turmixolni olyan szépre. Úgyhogy én ezt megturmixoltam először a kicsi vízzel, és utána hozzáöntöttem. Most itt is van, tulajdonképpen szép habos, az illata isteni diós, nagyon finom, és akkor most meg is mutatom, hogy fogunk eljárni. Így. Tehát van egy ilyen szűrő zsák, vagy mosózsák, vagy kinek mi az, amivel leszűri. Ezt beletesszük egy ilyen szitába, vagy valami szűrőbe, és ezen keresztül fogom átengedni a tejet. Ez az első, nem túl bonyolult feladat. Nagyon ügyelni kell arra, hogy ebbe a zsákocskába menjen bele, mert ha nem, akkor bizony a szőrlemény is ki fog menni. Ezt kicsit ki kell játszani. Ez gyorsan meg lesz. Ha 1 liter tejet, egyébként nem érdemes 1 liter tejet csinálni, mert ha már csinálunk, akkor csináljunk többet, de ha ugyanannyi munkánk lesz vele tulajdonképpen, úgyhogy én ezt általában, most nem is tudom, miért 1 liter csináltam, talán pont a videó kedvéért, hogy ne legyen olyan nagyon sok. Ja, amit most csinálok, amikor már, csak már automatikus, amikor már átcsöpögött a sok tej, akkor szépen fogom, és ebből a maradék nedvességet így kipréselem. Mindjárt lejjebb viszem a kamerát. Tehát csak már minden teljes. Így szépen kinyomkodom belőle. És tulajdonképpen a szűrleményt, ez tiszta dió gyakorlatilag, azt felhasználhatjuk műzlikbe, kásákba, ha nagyobb a mennyiség, természetesen nem hagy csak egy ilyen fél maroknyi, vagy nem tudom, pár grammocska, akkor amikor nagyobb mennyiséget csinálunk, akkor ugye ez több lesz, csinálhatunk belőle ilyen édesítéssel, aszalgyümölccsel, kicsi kakaóval, egy ilyen finom kis energiagolyókat. Nagyon egészségesek ezek a dió, mogyoró, napraforgó magfélék, tele vannak biotinnal, jót tesz a hajnak, bőrnek, természetesen ez a kiáztatott verzió, mert ha nem, akkor sokkal nehezebb emészteni. Úgyhogy ez attól szokott általában kipattogni a bőr. És tulajdonképpen hát ebben ilyen nagyon minimális, ilyen kis darab dió pelletnek mondanám, de hát azt általában a fára szokták mondani, a fa pelletre, de tényleg nagyon minimális, amit visszamaradt, ebből én most nem is foglalkozom. Gyakorlatilag ennyi volt a tej készítése. Most meg fogjuk édesíteni ezt a tejecskét, és utána kitöltjük pohárba. Úgyhogy körülbelül ennyire egyszerű. Még a rizsámmal együtt is, amiket itt elmondok nektek, még avval együtt is teljesen gyors. Most keresem a stéviát. Igazából előkészítettem, csak egy nagyobb bacska valami mögé elbújt. Mivel ez koncentrátum, ezért ebbe én most az 1 literhez 3 mokkás kanállal fogok tenni. Összekeverem, megkóstolom másik kanállal, mert ha még kellene stevia, akkor úristen, nagyon finom. Nagyon finom. Soha többet nem fogtok boltit inni. Tényleg. A stevia pont elég volt. Egyáltalán nem kell több. És ugye azért kellett egy ekkora edény, mert hogyha nagyobb mennyiség a tej, akkor amikor kipréselem belőle, akkor az ugye azért fröcsköl. De most azért ez nem volt annyira veszélyes. Beletöltöm a tejet a pohárba,
Szóval hát tulajdonképpen ennyire egyszerű tejet készíteni, és ez lehet dió, mogyoró, tényleg bármelyik mák, nagyon-nagyon egészséges a máktej, pontosan ugyanígy készül, a mákot ráadásul tényleg, ha egy picit beáztatod előtte, és ilyen nagyon-nagyon sűrű, ilyen sűrűségű szűrőn átszűröd, akkor az pont elég neki, és már is mehet a tej. Percekbe se számítható. Na jó, percekbe igen, lehet, hogy egy 5 perc alatt van meg az egész folyamat, és hogyha ezt melegen szeretnéd inni, akkor javaslom a 40 fokos vizet, és pontosan olyan, én nekem sokkal jobban, bár nem nagyon emlékszem már az állatira, de arra emlékszem, hogy nem nagyon szerettem a tejet külön inni, csak ha már kakaós volt, vagy karamellás, vagy ilyesmi, tehát ez már nyilván ízesítve volt. Úgyhogy én ezzel kívánok csodás reggelit, vacsorát, bármire, váljék egészségedre. Isteni, tényleg isteni, szívből ajánlom, és már megint elfelejtettem, hogy ne felejts el feliratkozni, meg tudod, hogy like, meg feliratkozás, egy pici szürke csengő, ezért a gyorsabb videót kapsz, én pedig Buksi Simit a YouTube-tól, úgyhogy ha tetszik a videó és értékesnek találod mindenképpen, akkor tedd meg ezt kérlek, és ami nagyon fontos még, hogy ha kérdésed van, vagy bármi észrevételed, azt ide a komment szekcióba írd le, mert én biztos, hogy válaszolok. Figyelem, hetente kb. Egyszer mindenképpen válaszolok, úgyhogy várom a javaslatokat, kérdéseket, hogyha ötleted van, mit szeretnél látni, vagy milyen videókat. Azt nem garantálom, hogy nem 1 hónap múlva fog megjelenni, mert ugye előre dolgozom, de tény, hogy ezek a videók mindenképpen elkészülnek, hogyha persze megfelelő számú érdeklődés van rá. Ennyi volt a mese mára, szép napot kívánok, Kriszti voltam, az Életfűszeres.